most, hogy megjöttek az első napsugarak idén, kicsit melegebb hangulatba került a lelkem is, úgyhogy ezt a mai videót mindenféleképpen ezek az első napsugarak inspirálták, és ezt a melegséget és puhaságot szeretném közvetíteni a sminkemmel is. Semmiféleképpen nem szerettem volna ehhez egy nagyon vastag alapot használni, úgyhogy az alapozót már el is hagytam, és helyette inkább az árnyékokat egy korrektor segítségével tüntettem el. A korrektort pedig egy púderrel, egy áttetsző púderrel fixálom. Nem igazán volt kedvem ecseteket használni, úgyhogy ezt a májvásabb, piszkos rózsaszínes szemfestéket az ujjaimmal fogom felvinni a mozgó szemhéjamra. Ne tegyetek sokat az ujjacokra, mert akkor nehezebb lesz eldolgozni. Hogy egy kis extra dimenziót adjak a szemeimnek a szemhéjam közepére, a szempilláim fölé, ezt a rózsgold árnyalatot ugyanúgy az ujjaimmal viszem fel. És ujjammal ezt a lilás padlizsános árnyalatot a külső szemszokba szeretném felvinni, mivel az ujjaim nagyon kis bogyó alakúak, ezért tök könnyű vele eldolgozni a szemfestéket. Csak tényleg nagyon kevés termékkel induljatok, és akkor fokozatosan tudjátok építeni. Ugyanezt a színt pedig felviszem az alsó szempillák tövére is. Hogyha ezeket a kis üres részeket a szempillák között besatírozott szemceruzával, akkor sokkal sűrűbbnek fog tűnni a szempillasor, és az műszempilla helyett, meg rengeteg szempillaspirál helyett tökéletesen elég. Barnás lilás szemceruzát használom ahhoz, hogy kicsit intenzívebbnek tűnjen a szemsmink. Nem aggódom egyébként, hogyha a vonal nem tökéletesen egyenes az ujjaimmal, csak kihúzom a végét, és akkor egy ilyen instant cica szemsminket tudok készíteni ezzel. Ugyanezt a palettát használom a belső szemzukhoz, egy ilyen kis pezsgőszínű vaníliás fényes szemfestéket teszek fel a belső szemzukba. A hagyományos szempillaspiráloknak a keféje az hajlítható, úgyhogy ha még új a szempillaspirálom, akkor általában mindig összekenem magam, és akkor szeretem meghajlítani, és így sokkal könnyebb dolgozni vele. Por vagy a szilárd alapú highlightereket én annyira nem szeretem magamon, mert semmi köze a bőr textúrájához, úgyhogy mostanában inkább krémekkel vagy valamilyenféle olajokkal szoktam ezt megoldani. Ezt ugyanúgy az ujjaim segítségével felviszem a highlight zónákba. Rúzsnak is inkább egy rózsaszín, majdnem az ajkaim színével megegyező árnyalatot választottam. Ez csak azért kell, hogy ezeket a kevésbé pigmentált területeket valahogy kicsit besötétítsem. Ezt szépen beütögetem az új begyem segítségével. Ugyanezt a rúzst használom pirosító helyett, ad egy kis fényt, kicsit hidratál, és ezt több rétegben viszem fel, mert nem szeretnék egyszerre túl sokat felkenni. A fejem közepére még felviszek ebből a rúzsból egy kicsit, de gyakorlatilag ennyi volt ez a mai smink. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, én már nagyon-nagyon várom a tavaszt, úgyhogy ez az én romantikus rózsaszín tavaszváros sminkem. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!